mindenkinek újra a videósorozat harmadik részében, ám de második pontjában a BVH vállalati kultúráját és annak alapértékeit mutatom be, mert mi ebben a pillanatban abba kapaszkodunk bele, és abból táplálkozunk, abból merítünk erőt. A második pont, amit itt mi a csapattal közösen meghatároztunk, hogy a legnagyobb érték az a kommunikációnk, a kommunikációs képességünk, és hogyha te is hozzád hasonlóan azt érzed, hogy kifutott a lábad alól a talaj, mondjuk mert semmi forgalmad, nincs semmi árbevételed, és ezzel szemben mondjuk ott van egy mondjuk 25 fős csapat, annak minden költségével a másik oldalon, akkor érdemes ilyenkor elővenni azokat a dolgokat, amik nem materiálisak, mint például a képességeink, a készségeink, a tudásunk, az értékeink és a hitünk, amik még velünk vannak. Most kaptam a hírt, hogy ugye az elmúlt videóban mondtam, hogy 15%-ra visszaesett a forgalmunk, a mai hír az, hogy már 3%-ra esett vissza a forgalmunk, tovább csökkent, minimális rendelés jön be az online felületeinken, ugye boltjaink már zárva vannak. Szóval a kommunikáció különösen nagy jelentőségű lesz szerintem az elkövetkezendő időben. Mi kétféle kommunikációt különböztetünk meg, illetve kétfélére figyelünk oda tudatosan. Az egyik a belső, amit cégen belül munkatársak egymás között mind írásban, mind szóban használnak. A másik a külső, amit a beszállítóink, partnereink felé használunk. Mind a kettőnek van stílus, egyébként ezek a stílusok túl sokban nem térnek el egymástól. Nálunk a tisztelet egy nagyon fontos szó cégen belül, a kedvesség, úgyhogy és a pozitív, az optimizmus és a pozitív hozzáállás, ami ugyanúgy áthatja a szóbeli és írásbeli kommunikációnkat is. Nálunk van egy ilyen aranyszabály, és ez most, és szerintem az összes kommunikációval kapcsolatos dolog itt ebben az időszakban fel fog értékelődni, majd mondom is, hogy miért, mert már 1000 példa volt az elmúlt napokban mindenre. Tehát az egyik alapszabály nálunk, hogy a szó elszáll, az írás megmarad. Lehet kívül káosz, de mi belül megtartjuk a rendet, úgyhogy mi például minden egyes válságmeetingről ugyanúgy megcsináljuk a jegyzőkönyvet, leírjuk. Ugyanúgy írásban kommunikálunk egymásnak, korábban is ugye kötelező volt e-mailben, Trello-ban minden feladatot feljegyezni, minden információt inkább írásba állni, mert már korábban is azt tapasztaltuk meg, hogy ha valaki benne van egy melóba, másik odaáll mellé, elmondja, azt tudja, hogy nem figyel, a felét nem hallja meg, tehát abból jó nem szokott kisülni, hogyha csak így szóban dobáljuk egymásnak a dolgokat. Azt gondolom, most ebben a kritikus helyzetben meg még fontosabb, hogy pontosan menjenek át az infók. A békeállapotokban ugye nekünk egy olyan e-mail rendszerünk volt, ami a munkacsoportokhoz csoportos e-mail címeket is tartalmazott, nyilván az egyéni BVH-s e-mail címeken túl volt egy mindenki kukacunk, de most ebben a helyzetben ez egy kicsit átalakult. A kollégánkkal a Gmail-es címein levelezünk, illetve eddig 2 darab, a mindenki megmaradt, csak nem a BVH-s mindenki, amin mindenkivel tudunk írásban értekezni. A Trello nyilván megmaradt, mert azt kintről is el tudjuk élni, tehát mobilon is fenn van a Trello, a feladatkezelőnk, illetve a csoportoknak úgy, mint marketingbeszerzés. Ezeknek még nem hoztunk létre külön táveléréssel elérhető e-mail címeket, mert gyakorlatilag lassan nullán leszünk, tehát se árut rendelni nem kell, se árut küldenünk nem kell. Így egy külön egyetlen ügyeleti csapat, akit a válságot menedzseli fizikailag és adminisztratíve, nekik van egy közös csoportja. Ami nagyon fontos szerintem, és most még fontosabb, hogy ez a bizonyos kommunikáció átmegye. Erre én most sokkal jobban odafigyelek, mert most
hát hogy mondjam, mindenki felfokozott érzelmi állapotban van. Ez nálunk a csapatban már mindenféle módon megnyilvánult, tehát ha a tónuskálát el tudod képzelni, vagy a hangulatskálát, ugye vannak, akik nyugodtan fogadták a híreket, vannak, akik a humoros, viccesebb típus az még akár jókedvű is, de nagyon sokan vannak lent a tónuskála alján, a hisztérikus sírástól elkezdve én már mindent láttam itt, nem csak csapaton belül, hanem csapaton kívül is. Tehát szerintem most, hogyha azt akarod, hogy a kommunikációnak eredménye legyen, akkor nagyon meg kell arról győződni, hogy az a dolog átmegye A-ból B-be. Mi most még többször vissza is kérdezünk, hogy úgy érti el, hogy én értem, azt fogja csinálni, amit én szeretnék, hogy csináljon. Sokszor csinálunk szótisztázást is, hogy az az adott fogalom nálad is ugye azt akarja, mert ha nála nem azt, akkor nem az lesz az eredménye, ami mondjuk az én szándékom volt, és nem csak a kommunikáció megy félre, hanem az egésznek az eredménye is félre megy. Úgyhogy azt gondolom, most különösen fontos, hogy fogalmazunk, és az is nagyon fontos, hogy hogyan reagálunk. Nálunk nagyon jól látni azt, hogy a csapatban most még megértőbbek vagyunk, még kedvesebbek vagyunk, és még támogatóbbak vagyunk, mint egyébként. Egyébként is azon vagyunk, de most erre mindenki rálapátolt egy kicsit. Úgyhogy a visszakérdezést azt toljuk, és ugyanígy toljuk a kommunikációnak, van egy olyanja nálunk így cégen belül, hogy irányelvek. Az irányelveket, ugye hát a normál működési állapotunkban vannak tulajdonos irányelvek, minden csapatnak van irányelve, amik segítik a működéseket. Mi ezeknek az írását sem hagytuk abba, illetve a Trello használatunkat sem hagytuk abba. A Trello-ban már nekünk benne van egy válságtábla, már benne van a különböző feladatlisták, sőt van egy olyan listánk is, amit szintén a Trello-ba gyűjtünk, hogy majd, ha mindenki simul, akkor milyen ötleteket már elkezdtük írni, gyűjteni, fogunk elővenni, és ott melyik ponton fogjuk majd azokat megvalósítani. Tehát ugyanúgy trellozunk, ugyanúgy kezeljük a feladatokat, nyilván most egy kicsit kevesebb és más dolog kerül bele a Trello-ba. És ugye az irányelvekre visszatérve, ebbe a bevezetett intézkedéseket is írjuk, gyűjtjük minden napról napra, amit ahogy meghozunk, hiszen ezek átmeneti intézkedések, nem a normál működésünknek az irányelve intézkedése, és majd, hogyha alakul vissza a dolog, akkor ezeket az átmeneti intézkedéseket meg kell szüntetni, és igyekezni kell nem elfeledkezni arról, hogy már nem átmeneti állapot van, és nem úgy hagyni őket. Úgyhogy mi mindent írunk, mert egyébként is azt valljuk, hogy a szó elszáll, az írás megmarad. Amire nagyon büszke vagyok, az egyik dolog a csapatomban, hogy hihetetlen, hogy mennyire át tudják lépni a komfort zónájukat, mennyire gyorsan képesek tanulni, mondjuk ezt tudtam róluk, de mi áttereltük a személyes meetingeket a Zoomra, és gyakorlatilag egyetlen óra leforgása alatt, még amikor mindenki bent volt az irodába, ez mikor is történt? Ma van csütörtök, ugye szerdától vagyunk Szabin, tehát kedd délután mindenki úgy ment haza, hogy a Zoom applikáció le volt töltve a mobiltelefonjára, és csináltunk ott helyben egy főpróbát, mindenki képes egy nappaliba összegyűlni a virtuális térbe. Úgyhogy ezt nagyon hamar megtanulták. Tegnap egy kicsit izgultam, mert ugye az van nálunk megbeszélve, hogy minden este lesz egy esti híradó, egy esti BVH-s híradó, amit a munkatársak, az otthon rekedtek, otthonról néznek este 9 órakor. Úgyhogy tegnap este egy kicsit izgultam, hogy ez hogy fog sikerülni, hogy 23-25 ember mind ott üljön a nappaliba és nézze ezt a híradót, amelyben megosztjuk egymással a nap történéseit, főleg mi, az ügyeleti csapat megosztja a többiekkel, hogy mire jutottak aznap, és teljesen meglepődtem, gond nélkül pik-pak, mindenki becsatlakozva, van, aki pizsamában, van, aki ágyban, van, aki kutyástól, macskástól, gyerekestől, de jelen volt, úgyhogy egy nagyon klassz fél órát töltöttünk tegnap este együtt.
Azt már az előző videóban elmondtam, hogy a Facebook zárt munkatársi csoportunk mellé létrehoztunk egy Messenger csoportot is, tehát ott is kommunikációban vagyunk egymással. Azt is elmondtam, hogy a vevőimmel is van egy zárt csoportom, ahol pedig velük és egymással tudunk kommunikálni, és ma, ha innen fölállok és bemegyek az irodába, akkor pedig az összes beszállítónkat fogjuk sorba venni, mindenkivel beszélünk és megbeszéljük, hogy mi legyen a közös jövőnk, illetve az alvállalkozóinkkal fogjuk ugyanazt tenni. Ehhez már ki vannak nyomtatva a listák, ugye a vevőszállító listák, avagy tartozik követellisták, mert ilyenkor mindenkinek érdekes, hogy mi lesz a nyitott dolgokkal itt átmenetileg. Hát van jó pár milla vevő kintlévőségünk nyilván nekünk is, és van jó pár milla tartozásunk is a beszállítók felé. Ezt tételesen át fogjuk nézni. Én azt tervezem, hogy mindent elutalok, ami márciusi cucc, hogy így egy hónap meglegyen, tehát egy jól lezárható, átlátható hónap legyen, és az áprilisi nyitott tételekről pedig elkezdek velük beszélgetni. Szerintem itt mindenki hajlandó arra, hogy a jövőt ott folytathassa, ahol elkezdte, hogy a stratégiai partnereivel megegyezésre jusson. Úgyhogy a kommunikációt, ahogy láttátok, a kis szűk körünkről munkatársak, bővítgetjük kifele a nagyobb körünk, nagyobb távolabbi körökre, úgy mint vevők, alvállalkozók, beszállítók, és akkor így megyünk kifelé, hogy mindenkivel kommunikációban maradjunk ebben az időszakban is. Ez most egy kicsit rövidebbre sikerült videó volt, azt hiszem, hogy az összes többi pont is lényegesen rövidebb lesz. Az első az azért lett annyira hosszú, mert most kiemelten fontos az, hogy egymással törődjünk.